ünnepségünk. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit, kedves szülőket, nagyszülőket, hozzátartozókat, akik megtiszteltek minket azzal, hogy ma itt vannak és együtt ünneplik velünk a karácsonyt, és persze benneteket is, kedves gyerekek, illetve kollégáim, akik ma annak ellenére, hogy már az emberiség többsége a bevásárlóközpontokba szaladgál, mi még mindig itt vagyunk és ünnepeljük a karácsonyt, ami egy külön köszönet mindenkinek. Kedves szülőknek mondom, bár igazából nekik se nagyon kell, mert a többségük ide jár, tehát ismeri a rendszert. Ma az ünnepségen először megnyújtjuk az adventi koszorunkon a 4 gyertyát most már. Éneklünk egy pár dalt közösen, majd jönnek a Rajkó Talentum zeneiskolának a növendékei, akik egy rövid kis karácsonyi egyveleget fognak előadni hegedűn és zongorán, majd jönnek a kiselsősök egy aranyos karácsonyi műsorral, és jönnek a másodikosok egy aranyos betlehemes karácsonyi műsorral, és ezzel ünnepeljük meg a kis Jézuska születését. Az 5-ből Horváth Zsoli és Rimburár Miki, illetve az elsőről Törő Dominik és Horváth Barbi. Sziasztok! És az utolsót is nagyszerű. És akkor... Adventi hírnök friss felvár, ropoghat még Isten talán, újjong a szívünk, maradjunk, nincs már messze az Úr. Hegedűs, Baraksó Dani, ilyen előkészítős a hangszeren, és reméljük, hogy ezen a fárados reggelen egy kis napfényt hoz az életünkbe, úgyhogy a műsorra a Süsfelnap. Lássunk! Következő felnőttünk, Ábrám Marci, és kisegítsi őket a nagyfiunk Pisti. Jani!
Következő műsorszámunk Kiskarácsony, Nagykarácsony. A lányok, kislányaink tolmácsolásával. Mivel egy kicsit hangszerhiánynak küzdünk, ezért most még egyszer megismételjük, de most Ivetke fogja kezdeni. Nem akarom már fogni. Nem bírod el. Nehéz. Következő műsorszámunk Kiskece lányom, Matusz Tamás és Lakatos Raúl játsza. Jutottunk arra a szintre, hogy ők már használják a vonót is, reméljük, hogy a következő fél évtől a többieknek is már kezébe tudom adni, úgyhogy fogadják sok szeretettel. Szeretettel köszöntöm a szülőket és mindenkit. Olyan sokan vannak a kis zongoristák között, olyan ügyesek, hogy ugye mi nem tudjuk, mi nekünk muszáj, hogy többet magukkal játszanak egyszerre.
De jó, hogy találkoztunk, olyan külön dolgot láttam. Fenyők a nőtt egy házban, a szoba közepén, te érted? Nem, fenyők csak itt élnek az erdőben. Nem hiszen, nézd meg magad. A cike elvezette Kipkopot a házhoz, szól a fenyők feltáptak. Kipkop fölkapaszkodott az ablakpárkányra, és hopp, beugrott a félig nyitott ablakot. Abban a pillanatban egy fénylő csillagocska perdült belőle. Kíváncsian nézegették egymást. Kipkop vagyok, és azért jöttem, hogy megnézzem a fenyőfát. Szívesen megmutatom neked, mert én itt lakom a fa tetején. De jó, akkor magyarázd nekem, hogy miért ülnek a fenyőfát almák és diók. Mert az karácsonyfa. Nem tudom, hogy mi az a karácsony. Ne búsulj, mire felérünk, megtudom. Kipkop mászott fölfelé, és közben ámult, bámult. Csillagocska, mik ezek a hintapalinták? Szaloncukrok. Karácsonykor sok szaloncukrot akasztanak a karácsonyfára. Akkor együk meg? Nem, még nem lehet. Gyere tovább. Hófehér könnyű karikák közé jutottak. Kipkop egyet a fejére tett. Koronával király vagyok, ha-ha-ha. Habkarika nevük is nagyon finomak. Akkor kóstoljuk meg a koronámat. Még nem lehet, még nincs itt az ideje. Kipkop egy ág szélén körülnézett, és a csillagocska már is magyarázni kezdett. Nézd, ez egy gyertya, az meg csillagszóró. Nem is égnek a gyertyák, nem is szóródnak a csillagok. Várj, annak is eljön az ideje. Kipkop magasabbra mászott, és csillogó tarka díszek közé érkezett. Szeretett volna velük játszani. Vigyázz, össze ne koccanjanak, mert egy pillanat alatt erdőznek. Vékony üvegből készültek. Vigyázzok! Az egyik olyan széles volt, mint egy tükör. Belenéztek, nézegette magát, Kipkop nézegette magát a csillagocska. Mulatságos két bámult vissza rájuk, akkorában látszott Kipkop orra, mint egy trumpli. Kipkop elhállott, és a csillagocska szaloncukrot átlag készítettek. Mély álomba merültek, idő alatt lassan beszéltek. Átcsendesedett az egész világ, hirtelen megüttes hangon csak mindent csendő. Kipkop gyökörja, és álmukban nézett, hogy mi történt itt? Csoda, varázslat! Égtek a karácsonyfák, a gyertyák, indultak a csillagszórók, és a falatti köbletes csomagok hevertek. A varázslat folytatódott. Zenezendőkének szókedvét. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek már ma este, minden pici ablakon, palotába és kunyhóba, nagy örömet higgyetek, boldogságos ünnepek. Vidám utazott és oktált a család. Csak nézték a ragyogó karácsonyfát, szemünkben ott csillogott a gyertyafény. Siess hozzám a fa tetejére. Látod, mennyire szeretik egymást? Igen, látom. Akkor már tudod, mi az a karácsony? Igen, csillagocska, köszönöm, és most adok is elmesélem a címkének. Béki küldött angyal vagyok, a világnak békét hozom. Békességet, szeretetet, karácsonyi szent ünnepet. Azt kívánom, nem csak este, legyen béke a szívekben, mindörökre legyen béke, gyűlöletnek legyen vége, jóság, béke, szeretet, töltse be a szíveket. Karácsony szent üzenetét
mindörökre megőrizzék. Tegnap harangoztak, holnap harangoznak, holnap után az angyalok gyémánthavat hoznak. Szeretném az Isten nagyosan dicsérni, de én még kisfiú vagyok, és csak most kezdek élni. Isten dicséretére mégiscsak kiállok, boldogok a pásztorok, s a három királyok. Én is mennék, énekelni mennék, nagyok között kis Jézusért mindent szépen tennék. Úgyis már most sárban százszor bepiszkolnám, csak az Úrnak szerelmemet szépen igazolnám. Harang csendül, ének, zendül, messze zsongva, hála ének, az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel barul felbe imádkozni, az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorba indulnak el ifjak vének, az én kedves kisfalumban hálát adnak a magasság Istenének, minthogyha itt lenn a nagy Isten szent kegyelmes úrna szállna, az én kedves kisfalumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Ha ez a szép reggel igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világban. Ez a gyaló ember lenne újra, talizmányai lenne a szomorú úszva. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő adna át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak enni, imádni az Istent és egymást szeretni. Karácsony van kisé. Karácsony van, kis Jézusom, ugye hallasz szavam, segíts nekem, hogy még jobban ismerhessem magam. Segíts, hogy a testvéremnek jó testvére legyek, szeretetem tőled kapjam, és hogy szeressenek. Segíts, hogy a szüleimnek jó gyermeke legyek, megérthessem a világot és az embereket. Karácsony van, kis Jézusom, téged ünnepelünk, itt a békés, a szeretet legyen mindig velünk. A kis Jézus megszületett, örvendjünk, elküldötte ő szent fiát Istenünk. Betlehembe fekszik rongyos jászolban, az örvalaj fényesség a város. Régen történt, nagyon régen, távol tőlünk más vidéken. Néhány pásztor nyája töltött ki a sötét éjjé réten. Mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be azt az estét, s angyal szállt alá részre. Nézték a pásztorok félve, megrettenve, megidézve, és az angyal akkor itt volt. Ne féljetek, emberek, nagy örömet hirdetek, mert kisgyermek született Betlehemben. Ő az, akit vártatok, ki mindenki áhított, békét osz közöttetek, s a világ királya lesz, Jézus a neve. Álmodom, vagy valóság, éjszaka van világosság.
Angyal hozott üzenetet, bizonykőkerekenek, megkeresem Betlehembe, betlen a kisderet. Várj meg, én is veled megyek. Engem itt ne hagyjatok, én is kíváncsi vagyok. Üres kézzel nem mehetünk, illik ajándékot vinnünk. A pásztorok elsiettek, megkeresni a kisderet. Eközben napkelet elől 3 király, Gáspár elől, aztán Menhér, végül Boldizsár ajándékkal indul. Gáspár, Menhér, Boldizsár, látod itt előtte valamilyen jellem áll. Merre menjünk, hol keressük a helyet? El ne tévesszük, megtaláljuk, megcsodáljuk, tétere borulva imádjuk. Karácsony, csillag ragyog égréten, az legyen az én vezérem, ahol már a csillag majd megáll, szívünk nyugalmat talál. A csillag majd megáll, szívünk nyugalmat talál. Betlehemi istálóban szalmán vetszik át helyet, s szendereg egy kisgyerek. Pólyájával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Szememen a körny a fától, kicsi fiam biztos várol. Nincsen bölcső, csak egy jászol, szememen a körny a fától. Éjszajából állatok szépen körbeállnak ott, szerint szemű tehenek, lehelnek rá meleget. Néma juhok nézegetik párájuk, felmelenkezik ám hirtelen. Kopogtatnak a királyok, már itt vannak. Messze napkeltről jöttünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag, azt mutattam, megszülettél kis Jézuska. Gáspár, Menhér, Boldizsár, látod így előtted áll. Felet haltunk, megtérdelünk, kicsi Jézust ünnepelünk. Fogadd el az ajándékunk, benne van a jó szentékünk. Hoztunk kahanyat, többnyét, mirhát, kérlek élünk, ott ne sírhát. Kicsi szemét föl is vitt, most jön már a Jézuska. Most valaki halkan kopog, megérkeztek a pásztorok. Adjon Isten szép jó estét, köszöntsük a kisdedecskét. Éppen vigyáztunk a nyájunkra, angyal ember a számunkra, azt mondta, virág jöjjön, minden ember szeressük. Mi már oly régóta várunk, beleöltünk a szakárunk. Úgy örülünk, mindjárt táncra felviszünk. Jaj. Most ne bolondozzatok, hát, hogy még aludni fognak. Én úgy örülök neked, 2 szememből a víz pereg, fia egy kisded megszületik, s öreg ember már könnyezik, sír a szeme úgy örül, hogy már nem lesz egyedül. Annyit mondok én ti néktek, minden kisded nagy ígéret. Bennünket úgy is meghalljuk, ajándékunkat átadjuk. Hoztunk sajtot, fejet, tejet, örömünket hoztunk neked. A jászort mind körbeveszik, kis Jézuskát ünnepelik. Csillag ragyog égi réten, a jászolban fekszik szépen, rompójába betakarva az újszülött kis Jézuska. Édesanyja elringatja, énekével altatgatja. Fejet hajtanak a bölcsek, és elmennek, ahogy jöttek.
elbúcsúznak a pásztorok, elpihennek az állatok. Üres szalmán a jászolba, rontójával betakarva, álmodik a kis Jézuska. Karácsony ünnepén az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon. Itt is, ott is, mindenütt legyen olyan béke, mint amilyen bent lakik az emberek szívében. Boldog karácsony, kívánok neked, és mindenki másnak szép ünnepeket. Nem kell kinevetni. Egy évben elmúlt, s már itt van egy új, de gondolj a földre, hol háború dúlt, és szóljon ének az ünnepekért, és szóljon ének a gyermekekért. Boldog karácsony, most mindenkinek, távolodom tőled, s ki itt él veled. Hát szervusz karácsony, békét hoz reményt, marad még benned, de vidd el a fényt, és Köszönjük szépen a a Jézus születéséről szól, de egyben egy újjászületésről is szól. Mindenkinek szól tulajdonképpen, mindenki újjászülethet advent alatt, és mindenki újjászülethet karácsonyi éjjel, hogyha elhatározza, hogy valamiben változni akar. Köszönöm szépen az elsősöknek és Éva néninek ezt a nagyon szép karácsonyi műsor. Köszönöm szépen Ági néninek, Bia néninek és Juci néninek, akik fölkészítették a másodikosokat erre a nagyon kedves, betlehemes műsorra. És persze a gyerekeknek is nagyon köszönöm, akik ezt ma megtanulták, előadták és bemutatták. És azoknak a gyerekeknek is köszönöm, akiknek volt annyi türelmük, hogy végighallgatták csendbe, odafigyelve ezt a nagyon szép karácsonyi műsort. Nem maradt más hátra, mint nagyon boldog és áldott karácsonyi ünnepeket kívánjak minden kedves szülőnek és hozzátartozóiknak, és természetesen nektek, kedves gyerekek és minden kollégámnak. Január 6-án találkozunk, mindenkinek boldog karácsonyt, viszontlátásra!